Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Aki régebb óta nézi a csatornát, az tudja jól, hogy itt már rengeteg ATK termék megfordult, és az sem titok, hogy ez a cég az egyik kedvencem a sok közül. Most először azonban maga az ATK keresett meg és ajánlott fel tesztre egy A9 Mini Plus-t. Ezt fogjuk megnézni a mai videóba, bár a terméket ők biztosították, a videóban elhangzottak teljes mértékben a saját véleményemet képviselik. Azonban ez nem minden, az ATK lehetővé tette, hogy a már több más oldalon is használható P2P kuponkód az ő weboldalukon is működjön és némi kedvezményt biztosítson számotokra. Ehhez csak a leírásban található linkre kell kattintanatok, majd a vásárlás végén beírod a kódot. Ezzel engem is támogatsz, amit én nagyon szépen köszönök előre is. Az egér ezúttal egy kisebb méretű dobozban érkezett, amely szállítás közben enyhén megsérült és megnyomódott. Szerencsére a vastag karton és a belső szivacsos védelem teljesen megóvta az A9 Mini Plus-t. A szivacs alatt most is egy külön, a tartozékoknak kialakított kisebb dobozban találjuk a kábelt, az adóvevőt, a griptépet, a tartaléktalpakat, valamint némi papíranyagot. Az ATK láthatóan nagyon szereti a Logitech formáit, erre tökéletes bizonyíték az A9 széria és a korábban nálam járt VXL V3 is. Míg az A9 modellek a Superlight 2 formáját másolják, addig az A9 Mini a kisebb Superlight 2C nyomdokain halad. A jól ismert krumpli forma tehát marad, csak ezúttal egy kompaktabb méretben kapjuk meg. Az A9 Mini és a valamivel erősebb Mini Plus változat egyaránt 118,4 mm hosszú, 61 mm széles és 38,6 mm magas. A több mint 6 mm-rel rövidebb hossz, illetve valamivel keskenyebb és alacsonyabb kialakítás miatt ez az egér elsősorban a kisebb kézzel rendelkezőknek kedvez. A forma leginkább az újbegyes és a karmos fogáshoz passzol. Így akik ilyen stílusban játszanak, valószínűleg gyorsan otthon érzik majd magukat vele. Az egér talpakkal együtt nálam 45 g-ot nyomott a mérlegen, ami szerintem már kifejezetten jó eredmény. Főleg akkor, ha az ihletet adó Logitech Superlight 2C 51 g-os tömegét vesszük alapul. Ez a könnyű súly nálam sokat tett hozzá a használati élményhez, és nagy szerepe volt abban, hogy a teszt végére egészen megkedveltem ezt az egeret. A Mini fekete és fehér színben érkezik, a Mini Plusnál viszont már van fekete, fehér, pink, petal pink és a nálam lévő Lay Green is. Ami viszont közös mindegyikben az az új Nano Coating bevonat, ami továbbra is nagyon finom, selymes tapintást biztosít ennek az egérnek. Ha viszont valakinek ez a felület mégis kicsit csúszós lenne, akkor a dobozban ott van a grip tape set is, amivel azokat a részeket tudja lefedni, ahol biztosabb fogás szeretne. Az ATK mérnökei azonban nem csak a formával foglalkoztak, hanem a belső hardvert is komolyan frissítették. A Mini Plus megkapta a Pixarpol legújabb szenzorát, a PO3955-öt, mellé pedig a Nordic 54L15 sorozatú MCU került. Az új szenzor többféle szövet és üvegegérpadon is teszteltem, és minden felületen hibátlanul tette a dolgát. A főgombok kattintása ismerős lehet azoknak, akik használtak már ATK egeret, hiszen ide is a cég saját fejlesztési optikai kapcsolói kerültek. A hangjuk kellemesen visszafogott, nem tolakodó vagy túl hangos, miközben a kattintás érzet határozott maradt. Ugyanakkor egy kis pretravel itt is érezhető lenyomáskor. Ezek a kapcsolók inkább a puhább karaktert képviselik, ezért könnyedén, gyorsan spammelhetők. Az oldalsó gombok itt is elkülönülnek, pont olyanok, amilyeneket én nagyon szeretek. A méretük és a formáig jól el lett találva, használat közben kényelmesen kézre állnak, és kellően ki is emelkednek az egér oldalfalából. A lenyomásuk feszes, így a véletlen kattintásokat el lehet felejteni. A hangjuk visszafogott, de a kattintás érzet itt is határozott maradt. A görgő alapja fehér, de a gumiborítás színe itt is az egér házához igazodik, ami szerintem kifejezetten jól áll neki. Ez a sűrűn barázdált gumifelület már ismerős lehet több ATK egérről is. Az encoder továbbra is TTC Gold, és nagyon jól sikerült az implementációja. A görgetés szépen tagolt és határozott, viszont egyáltalán nem hangos.
Az egeret alulról nézve két nagyméretű talpat kapunk, amik nagyon jól csúsznak, gyakorlatilag már gyárilag is kifejezetten alacsony a súrlódásuk. Ha viszont valaki szeretne kísérletezni, a csomagban ott van még 10 darab ponttalp is, amikkel tovább lehet finomítani az egér csúszását. A legutóbb nálam járt Zerohoz képest itt szerencsére visszatért a DPI váltó gomb, a szenzortól balra található meg. A másik oldalon pedig a ki- és bekapcsoló gomb található. Ez a két állású kapcsoló egyértelműen mutatja, hogy itt vezetékes és 2,4 GHz-es vezeték nélküli kapcsolat közül tudunk majd választani. A töltéshez és a vezetékes használathoz ugyanaz a fekete szőttborítású enyhén merev kábel jár, amit már sok ATK egérnél láttunk mostanában. USB-A, USB-C kábelről beszélünk, ami továbbra is inkább csak az adóvevőhöz és a töltéshez ideális, mint valódi játék közbeni használatra. Szívesen látnék a cég kínálatában egy külön megvásárolható, rugalmasabb kábelt is a weboldalukon. A vezeték nélküli használathoz most is az átlátszó GEM elnevezésű adóvevőre lesz szükségünk. Ez alapból a töltöttséget mutatja, de én a megszokott módon szinte azonnal átállítottam arra, hogy a DPI gomb a profilváltást kezelje, és így külön profilokba be tudtam lőni a DPI és polling rate értékeket is. Bár az akkumulátor csak 200 mAh, a Nordic 54 L15-ös MCU-val párosítva az alapbeállítások mellett így is nagyjából 120-200 órás vezeték nélküli üzemidőt hoz majd. A jó hardwarehez azonban kell egy jól átgondolt, könnyen kezelhető szoftver is, és az ATK Hub pont ilyen. Teljesen mindegy, hogy a letölthető vagy a webes verziót használnád, mindkettő elérhető lesz a cég weboldalán. A szoftverben módosíthatod a már említett polling rate és DPI értékeket, de olyan extra beállítások is vannak, mint a szenzor dőlészöge, plusz még rengeteg apró finomhangolás áll rendelkezésre. Sajnos a szoftverben ezúttal is található még néhány rész, amely még csak kínai nyelven érhető el, ami kicsit lehet, hogy zavaró lesz azért. Az A9 Mini egy nagyon jó és nagyon szerethető egér lett, bár a formája elvileg nem az én világom, ettől függetlenül mégis nagyon jó volt használni, és Csékettől nagyon adta úgymond a fejeseket ez az egér. A színe az nekem nagyon tetszett, bár ez ugye személyes vélemény. Az új szenzor és a megfelelő MCU szintén egy nagyon jó párosítás, de legjobban az egér görgője tetszett, nagyon jó volt használni. Az ATK azonban nem csak a bevezetőben említett P kuponkódot biztosított a számotokra, hanem lehetővé tette, hogy kisorsolhassam ezt az egeret köztetek. A játékszabályok az szokásosak, bárki részt vehet, annyit kérek, hogy iratkozzon fel, lájkolja ezt a videót, és hogyha tud, kövessen be X-en. Ezek után már csak annyi a dolgotok, hogy a videó alá beírjátok az ATK A9 Mini Plus szavakat, ebből tudni fogom, hogy te szeretnél részt venni a sorsoláson, amit ezúttal június 29-én tartok meg, és most is a szokásoknak megfelelően csak a győztes kommentjére fogok válaszolni, akinek onnantól kezdve 48 órája lesz felvenni velem e-mailbe a kapcsolatot, ahol majd megbeszéljük, hogy a nyereményét személyesen, vagy pedig postai úton szeretné átvenni. Utóbbi esetben annak a költségeit majd én állom. Zárásként szeretném az ATK-nak megköszönni a lehetőséget, hogy kipróbáltam ezt az egeret, illetve azt is, hogy kisorsolhattam köztetek. A folytatásban egy kicsit az IM-ek világába fogunk elmerülni, ez egy eléggé komoly videó lesz, és természetesen ott is lesz egy szereplő az ATK-tól. De persze a legjobban már a mágneses kapcsolók megjelenését várom, amint ez megtörténik, úgyis ebbe is bele fogunk ugrani. Köszönöm, hogy itt voltatok, találkozunk legközelebb is, sziasztok!